Köszöntöm a kedves hallgatókat, nagy tisztelettel én Fekete Rita vagyok, és vendégeim itt a Zoom segítségével online jelentkeznek. Somkuti Bálint biztonságpolitikai szakértő, az MCC geopolitikai műhelyének kutatója, és Robert C. Kastel biztonságpolitikai szakértő, az NKE kutatója. Üdvözlöm mindkettőjüket! Igen, és szerintem egymásba értek az üdvözletek, de... Mindig a Robit hagyom először beszélni, ő van távolabb. Jó, akkor fel is vezettem a témáinkat, legalább 5 témát hoztam, és akkor, mivel nem fér bele sajnos a műsoridőmben mind az 5 témának a teljes megtárgyalása, ezért azt a módszert alkalmazzuk, hogy egy szám meghatározásával dől el, hogy melyik téma lesz az, amelyik végül sorra kerül. Az első témánk lenne az, hogy 5 milliárd eurót szavaztak meg Ukrajnának, mire elég ez, illetve, hogy új koalíció is alakul az ukránok segítségének, támogatásának az érdekében, Francia-Német Szövetség. Mit is jelent ez? Amerikai-Irán titkos tárgyalások Ománban, ez lenne egy másik témánk, illetve Moldova dróntámadással kapcsolatos hírek, és Pressman és a magyar NATO tagság 25 éves évfordulója. Szerintem izgalmasabbnál izgalmasabb témák, de válogatnunk kell közülük, úgyhogy Bálintot kérném meg először, hogy mondjon egy számot, és akkor az alapján dől el, hogy melyikkel kezdünk. Én lehetően meghatározod az 5-ös szám, úgyhogy legyen az 5-ös. Jó, hát akkor bele is húztunk a kellős közepébe. David Pressman kritikával élt Magyarországgal kapcsolatban. 25 éves évfordulóját ünnepli Magyarország NATO tagsága, és ennek kapcsán volt egy rendezvény, ahol ő beszédet mondott el, ugye ő az amerikai nagykövet itt Magyarországon, és hát elég komoly és éles kritikát fogalmazott meg, például úgy fogalmazott, hogy Magyarország Amerika ellenes hozzáállásról ad tanúbizonyságot, és Oroszországgal való kapcsolatának az erősödése pedig bizalmi hiányt, illetve a jó kapcsolatot a szövetségesekkel aláássa, sőt, biztonsági kockázatokat rejt magába. És akkor most itt Bálintot kérném meg, hogy először röviden véleményezze, és aztán Robert, té lesz a szó. Gyakorlatilag maga az a tény, hogy a orosz alapítású Nemzetközi Befektetési Bankot nem kismértékben, sőt, kizárólag amerikai nyomásra távolították el Budapestre, azt mutatja, hogy Magyarország mindent megtesz azért, hogy az amerikai biztonsági aggályokat kezelje. Az a problémám ezzel, hogy Pressman úr az élő bizonyítéka annak, hogy megváltozott a NATO és megváltozott a világ. Gyakorlatilag a NATO-t korábban az jellemezte, hogy alapvetően egy álláspontot képviselő, de véleménykülönbséggel rendelkező államoknak a gyülekezete volt, ahol szabadon lehetett arról beszélni, hogy az ember nem értett egyet, szemben a Varsói Szerződéssel. Minél inkább haladunk a Varsói Szerződés irányába, annál inkább a NATO is az a veszélyfenyegető, hogy a Varsói Szerződés sorsára jut. Tehát hagy legyen meg minden egyes államnak az a szabad mozgástere, ami miatt ott hagyta a Varsói Szerződés és csatlakozott a NATO-hoz, és akkor nem lesz bele probléma. Most, hogyha a NATO-val kapcsolatban a NATO tovább erős, az amerikai vezetések egyik ága tovább erőlteti ezt a fajta nézőpontot, ezzel kapcsolatban csak az ellenállás fokozódása fog megtörténni. A magyarok olyanok, mint a higany, minél jobban ütik, annál tömörebb. Úgyhogy szembeszálltunk már törökökkel, szovjetekkel, egyik se volt kisebb hatalom, mint az Egyesült Államok egyébként, és mi még itt vagyunk, hol van a Szovjetunió, hol van az Oszmán Birodalom. Tehát szerintem nem jó, és nem éri meg a kisállamokat legyalolni és elpusztítani, pláne egy szövetséges által. Én úgy gondolom, hogy 2 dolog van, amiről érdemes lenne beszélni. Az első, ahhoz csatlakozom, fölvenném ezt a vonalat, és tovább vinném még egy lépést előre, hogy itt nem csak a Varsói Szerződésről van szó, vagy nem csak a Varsói Szerződésnek a funkcióiról van szó. Tehát nem csak funkcionális teljes behódolást kíván a mai nyugat, hanem ideológiai behódolást is. Talán ez a legmegdöbbentőbb. Mert ami nagyon érdekes, hogy a hidegháború alatt a nyugat nagyon kényelmesen tudott dolgozni, az Egyesült Államok nagyon kényelmesen tudott dolgozni, az államok egész palettájában. Tehát a geopolitikai érdekekből kiindulva, és nem egy ilyen a Szovjetunióhoz hasonló ideológiai dzsihádot viselve, mindenkivel tudott dolgozni az Egyesült Államok. És ezt látjuk, hogy ez egyre inkább elvész, és ha nincsenek is sarkalatos geopolitikailag alátámasztott problémák,
akkor is az ilyen összetévesztett, a Plehanov alapon összeveszünk a szövetségeseinkkel. Ez egy igen riasztó dolog, ez az ideológiai konformizmusnak a kierőszakolása. Tehát már nem elég az, hogy a cselekedeteinkben támogassuk az Egyesült Államok politikáját, hanem nagyon-nagyon fontos az is, hogy ideológiailag a legutolsó veszőig egyetértsünk mindenféle ideológiai bakugrással, ami épp kijött a New York Times-nak a legutolsó címlapján. Tehát ez az egyik dolog. A másik hozzászólásomnak a címe pedig az lenne, hogy a pótcselekvés. Mikor egy hatalom képtelen az ellenfeleire ráerőszakolni az akaratát, és az ellenfelének a kormányát megbuktatni, akkor kit fog megbuktatni? A szövetségeseik kormányát, hogy kényelmesebb mozgásteret biztosítson maga számára. Tehát látjuk azt, hogy itt a közel-keleti pályán a Biden adminisztráció, és nem az Egyesült Államok, a Biden adminisztráció nem képes ráerőszakolni az akaratát a Hamasra, nem képes ráerőszakolni az akaratát Iránra, nem képes ráerőszakolni az akaratát, még Katárra se, amelyik az egyik nagy közeli szövetséges, itt a közel-kelet szövetségese Amerikának, és ezért kinek a kormányát próbálja megbuktatni, a legközelebbi szövetségesenek a kormányát. Hát szerintem ez a nagyfokú gyengeségnek a jele, hogy mikor nem vagyok képes az ellenségeimre nyomást gyakorolni, akkor a szövetségeimre gyakorolok nyomást. Ez egyfajta, a defetizmus, még akkor is, hogyha nagyon zajos, a nagy ricsajjal keletkezik, mint Budapesten manapság, ez egyfajta defetizmus, és ez egyfajta a kudarc beismerésének a jele. Bocsi, Robi, annyiban hajdelgálják, hogy nálunk nem voltak még több százezer megtüntetések Jeruzsálemmel szembe, de ez csak egy ilyen baráti élcelődés a részemről, tehát semmiképpen nem komoly megnézés, egy ilyen baráti élcelődés, hogy nálatok azért komolyabban próbálnak a rendszert váltani, mint nálunk. Hát, hogy mondjam, semmi nem történik véletlenül. És a legnagyobb probléma az, megint csak azt tudom mondani, hogy ha legalább látnánk egy komoly szakértést, egy komoly átlátását a mechanizmusoknak, de látjuk, hogy még erre se képesek. Tehát azok, akik ott a bábukat próbálják mozgatni a háttérben, a bábmesterek, a kemény Henrikek ott a Biden adminisztrációban nem is értenek hozzá, ez a tragédia. Tehát hoznak olyan mechanizmusokat hoznak működésbe, amik aztán pont az ellentétes végeredményt hozzák létre, és ezt ha bárkit megkérdezték volna Jeruzsálemben az utcaemberét, akkor mondtam volna, igen, ha átveszel, akkor mi lesz a következmény. De úgy látszik, hogy aki elég időt tölt el egy elit amerikai egyetemen, az felmentést a gravitáció törvényei alól. Ha egy kicsit távolabbról nézzük ezt az egész helyzetet, amit most itt Pressman úr felvázolt, és amilyen kritikákat megfogalmazott konkrétan Magyarországgal szemben, mindamellett, hogy amit egyébként mindketten elmondtatok, azt szerintem sokan egyetértenek ezekkel a gondolatokkal, de valóban jelente biztonsági kockázatot az, hogyha van itt Közép-Kelet-Európában egy kis ország, amely megpróbál normális kapcsolatokat fenntartani Oroszországgal, azzal az Oroszországgal, amelyet az elmúlt 2 évben elég komolyan szembe került a nyugattal, illetve magával a NATO-val is, mint katonai védelmi szövetséggel, sőt, sokan azt mondják, hogy egy második hidegháborúsnak ható időszak az, ami elkezdődött, és amiben jelenleg is élünk. Ha így nézzük ezt a helyzetet, akkor Magyarországnak valóban a saját érdekeit felülírva a szövetséghez kellene lojálisnak lennie, akkor is, hogyha itt az energetikáról, vagy a Paks 2 beruházásról van szó, és a többi, vagy lehet csinálni ezt a picit különutas saját hazai érdekek melletti politikát? Most Robin a sor. Ja, oké, akkor én azt mondanám erre, hogy a normális körülmények között ez teljesen elfogadható, hogy szövetségesek között vannak érdekellentétek. És az észszerű megoldás ezeknek a gyakorlati érdekellentéteknek az, hogy leülünk és tárgyalni, és nem az újságok címlapjaira öntjük ki ezeket az ellentéteket, és nem ott vívjuk ezeket a dolgokat, és nem... Tehát megpróbáljuk ezt a konfliktust minél jobban zanzásítani, és nem fújni minél jobban. A probléma az, hogy mikor van egy ideológiai szembenállás, akkor minden technikai, ilyen apró technikai kérdés, hogy honnan jöjjön az, nem apró, de minden technikai kérdés, hogy honnan jöjjön az energia, mivel támogatjuk a Oroszországot, hogy most tudom én 3 zsemlét vagy 4 banánt küldünk most Ukrajnába Oroszország ellen, ez egyből egy ideológiai töltetet kap, és az ideológiai szembenállás fénye fogja megvilágítani, és egy hatalmas árnyékot fog vetni a vászonra. Ez az, amit látunk. Mert látjuk azt, hogy vannak más NATO államok, mint például Franciaország, akik igen elegánsan kihúzták magukat azzal, hogy a nehezebb súlyokat felemeljék, de ott, mivel a francia kormány konform ideológiailag, ott nem csinálnak ebből egy óriási botrányt, mondjuk, nem fújják fel egy botrányra.
Hát én azt hiszem, hogy ugyanezt látjuk Izrael és az Egyesült Államok kapcsolatában is, hogy nem csak a Trump, a Reagan adminisztráció alatt is iszonyatos ellentétek voltak Izrael és az amerikai vezetés között, viszont ezeket úgy kezeltük, mint a szövetségesek közötti legitim vitákat, és azok általában nem a rivaldafényben történtek ezek a viták, hanem a háttérben beszéltük meg őket. És itt látszik, hogy az egész elsősorban nem Oroszországról szól, és nem fenyegetésekről, hanem arról, hogy egyetlen állam sem merje ideológiailag megszegni a nyakát a fősodor akarata ellen. Erről szól az egész, és erről szól Izrael kérdése is. Nem a palesztinokról szól, és nem mi másról. Az egész egy ideológiai háború, és az egészet a nyugat kultúrharcának a kontextusában kell nézni. Ezzel maximálisan egyetértek, és ennyiban csatlakoznak fel Roberthez, hogy akkor beszél így az ember pozíciótól függetlenül, ha megvan győződve, hogy igaza van. Tehát ezek az üzengetések, ezek az erőből, vagy erő pozíciójából tűnő hozzáállások, ezek akkor működnek, akkor meg vagyok győződve, hogy nekem van igazam. Tehát onnantól kezdve, hogy nekem Isten adta igazam van, legyen bármilyen álláspontom, onnantól kezdve engem nem lehet megpróbálni befolyásolni, vagy meggyőzni, mert nekem igazam van és kész. Az egyik része a történetnek, és itt tenném hozzá saját mondani valómat, hogy attól függ az egésznek a megítélése, hogy miben hiszünk, vagy kinek hiszünk. Ha mondjuk hazafiak vagyunk, akkor az a jó, ami az országnak jó, és ezt általában nem nehéz összerakni. Tehát mindegyik országnak az a jó, hogy olcsón és megbízhatóan érkezzen az energiahordozó az országába pont. Az összes többi az már csak bullshit, vagy körítés mellett. Ez az egyik része a sztorinak. De ami abba hiszünk, hogy van egy internacionalista felfogás, van egy nemzetek fölötti eszme, aminek meg kell valósulnia, akkor minden egyes olyan dolog, ami ezzel szembe megy, az onnantól kezdve gyakorlatilag elpusztítandó, megsemmisítendő eretnek gondolat. És akkor innentől kezdve már nagyon nehéz azt mondani, hogy az egyik vagy a másik oldal kinek az érdekeit képviseli, mert az egyik adott esetben egy országnak az érdekeit képviseli, mert ugyanúgy, ahogy Izraelnek, Magyarországnak is megvannak a saját érdekei, amik nem esnek ebbe a neoliberális felfogáson. Úgyhogy ennyire egyszerű a dolog. Ezt lehet tagadni, meg lehet mindenféle igazság vagy egyéb pontosan fölöltözni, de ez így van. Még egy gondolat, ha szabad, Ripen, csak azt mondanám, hogy senki ne értse félre azt, amit mondani akarok. Biztos Bálint is erre céloz. Nagyon hálásak vagyunk az Egyesült Államoknak a segítségért, meg a támogatásáért. Úgy Izrael, mint Magyarország hosszú évtizedek óta megbízható szövetséges az Egyesült Államoknak és a nyugati tömbnek, de ugyanakkor nem gyarmat vagyunk. Mert tisztában kell lenni vele, nem gyarmat vagyunk. Köszönjük szépen, voltunk gyarmat, épp eleget, nem vagyunk a gyarmata senkinek, még a nagy barátainknak se, hanem szövetségesek vagyunk, és akkor azt szeretnénk, hogy különösen demokráciákról lévén szó, itt nem egy politikai vezető akaratát söprik le az asztalról, hanem egy egész népnek a demokratikusan kifejezett akaratát akarják lesöpörni az asztalról, valamilyen ideológiai hasfájásból kifolyólag, és csak annyit szeretnénk elérni, hogy ne gyarmatként kezeljenek minket, hanem a kisebb szövetségesként, de szövetségesként. Igen, ez én is mondjuk, hogy pontosan így van. Tehát Magyarország minden egyes szankciós csomagot megszavazott, minden egyes olyan lépésbe beleállt, amit kértek tőlünk. Az, hogy vannak olyan érdekeink, amik nem esnek egybe, hogy a Robi mondta, az utolsó veszőig a neoliberális fősodorral, az meg már bocsássam meg a világ, elnézést kérek, de van egy kis különbség. Tehát én se férek bele a legtöbb ülésbe is, attól én pusztuljak el. Tehát... Na de hogy pont ez a látszatot elkerülje egyébként az amerikai adminisztráció, hogy a demokratikus választások eredményét próbálja meg itt valamilyen módon befolyásolni azáltal, hogy a legitim kormányt kritizálja. Például az is elhangzott, hogy Magyarország már nem teljes értékű demokrácia, ezt velünk kapcsolatban egyre többen jegyzik meg. Európai Uniónak vannak ilyen állásfoglalásai, egy autokrata, hibrid rezsimnek próbálják beállítani Magyarországot, illetve maga Joe Biden, az amerikai elnök mondta legutóbb azt, hogy szerinte Orbán Viktor nyíltan kimondta, hogy úgy látja, nem működik a demokrácia és diktatúrát akar, amit egyébként a kormányzat visszautasított. Tehát, hogy ilyenkor, amikor nincs egyetértés, akkor ugye egy állam, egy ország azonnal leveti magáról ezeket a demokratikus jelzőket, és megkapja a diktatúra bélyegét. Igen, ezzel kapcsolatban csak azt tudnám mondani, manapság azt számít fasisztának, aki úgy gondolja, hogy mindenki tegyen azt és mondjon azt, amit akar. Ez a fasisztának az új meghatározása, és a demokrácia pedig, a demokrácia nem, tehát fasizmusról vagy a demokrácia összeomlásáról akkor beszélünk egy államban, mikor a nép többsége kinyilvánítja az akaratát, és a többség megszavaz valakit, ez a demokrácia halála, és a vibráns és modern és szabadelvű demokráciának pedig az számít, amit egy szűk elitnek gyakorlatilag a felvilágosult zsarnoksága. Ez a demokráciának a modern meghatározása a nyugati világban.
Igen, valahol a fogalmak siklottak félre, és nagyon sok esetben kifogásolom ennek az új beszélnek nevezett fogalomrendszernek a használatát, amiben az időjárás jelzőitől, a melegtől kezdve egészen egyéb olyan fogalmakat kezdenek más tartalmakkal felruházni, aminek semmi köze nincs az egészhez, és főleg a szavainkat veszik el tőlünk, úgyhogy azért én lehet nem szoktam ezeket az új beszél kifejezéseket használni, de egy dolgot kéne figyelme venni ezeken a területeken, hogy vagy van egy darab akarat, amit mihez igazodni kell, ezt mondjuk nyugodtan, hogy diktatúra, vagy nincs. Tehát azok a vélemények, akik szerint, amikor azt mondom, hogy a jelenlegi Brüsszel és jelenlegi Washington egyre inkább a szovjet Moszkvára hasonlít, azokon megsértődik, ahelyett, hogy megpróbálna végig gondolni, hogy miért gondolom így, vagy miért nem lehet ezekről a dolgokról vitatkozni, vagy beszélni. Tehát egy családban is vannak nézeteltések, hát még egy szövetségben. Tehát aki egy egységes álláspontot akar erőltetni, az nem demokrata semmilyen szempontból. Szabad föltenni még egy költői kérdést. Én tényleg ezt föltenném talán az alkotmányjogászoknak, de remélem, hogy Pokol Béla professzor úr hallgatja a beszélgetésünket, talán meg tudja válaszolni ezt a kérdést, hogy milyen forrása lehet a politikai legitimitásnak a nép akaratán kívül. Milyen más forrása létezik? Nem tudom elképzelni. Az, hogy néhány unatkozó alkotmányjogász egy poros nyugati egyetemen mit írt egy papírra, ez lenne a legitimitás forrás, vagy pedig az a népnek a demokratikusan kifejezett akarata. Tehát én azt hiszem, hogy én nem ismerek semmilyen más forrását a legitimitásnak. És senki nem garantálja azt, hogy a népakarat kifejezés egy liberális kimenetelt fog jelenteni. Egyáltalán nem, senki nem garantálja azt, de ez benne van a pakliban. A nép tévedhet is, ha a nép téved, akkor meg fogja fizetni érte az árat. De a tévedéshez való jog is egy egyetemes szabadság. Bocsánat, annyit hozzátenni, hogy Guillermo Ferrero szerint a hatalom fakadhat még információs és gazdasági fölényből, mindez az Európai Unió ezeket próbálja meg Magyarországon érvényesíteni, meg nyilván egy külső katonai megszállásban is fakadhat legitimáció, igen, csak igaz, hogy korlátozott, de hát ez így jártunk. Látom, hogy ez a téma nagyon megfogott benneteket, de azért megkérem Robertet, hogy választan egy másik számot, egy és 4 között, és akkor mennénk tovább egy másik témával. De nem válasszuk a 3-ast. Jó, ez is testhez álló lesz. Amerikai és Irán titkos tárgyalásokat folytatott elvileg Ománban, méghozzá ománi közvetítéssel tette mindezt. Elméletileg a nukleáris program volt ennek a tárgyalásnak, közvetített tárgyalásnak a fő témája, viszont Amerika úgy nyilatkozott, hogy megpróbálta rávenni Iránt arra is, hogy a befolyását használva próbálja meg a huszik által elkövetett támadásokat leállítani, vagy megakadályozni, mire Irán úgy válaszolt, hogy ő nem tud úgy parancsolni a szövetségeseinek, mint ahogy Amerika a sajátjainak. Robert, te mit vársz ezektől a támadásoktól, és hogyan látod akár itt a nukleáris programmal kapcsolatos részt, hogy lehet ebből valamilyen konstruktív megállapodás Izraelre, hogyan hathatnak aztán ezek, és jó helyre fordul-e az amerikai kormányzat, amikor Iránt próbálja meg rávenni arra, hogy állítsa le a huszikat? Talán egy történettel kezdeném, mikor a 2 Obama adminisztráció között volt egy választás, és a második választás célegyenesében egy ilyen meleg mikrofonos epizód történt, mikor Obama elnök valami olyasmit csugott oda az orosz képviselőnek, hogy mondd meg Vladimirnak, hogyha egy kicsit kényelmesebb lesz, kicsit megengedőbb lesz velem szembe, hogy meg tudjam nyerni a választásokat, akkor a választások után én is sokkal kényelmesebb leszek a számára. Szerintem egyetlen egy dologról szóltak ezek a tárgyalások most Irán és az Egyesült Államok között, arról, hogy az Egyesült Államok gyakorlatilag megkérte Iránt, hogy ne keverjenek nekik bajt, most az amerikai elnökválasztási kampány célegyenesében. Erről szólt az egész tulajdonképpen. Az amerikai üzenet az volt az irániak számára, hogy nektek is az érdeketek, hogy a Biden adminisztráció folytatódjon tovább, és ne Trumpot válasszák meg, aki megölte Qasem Soleimani tábornokot, és hogyha Trumpot választják meg, akkor háború lesz Irán és az Egyesült Államok között, és nektek is az érdeketek, hogy segítsetek, hogy Biden elnök átjusson a célegyenesen, és hogy ne keverjetek nekünk nagy bajt ebben ezen az utolsó 100 méteren. Erről szóltak a tárgyalások. És látjuk azt, hogy ki is fizették Iránt már előre. Az Amerika gavallér ilyen szempontból előre fizet. Mivel fizettek előre Iránnak? Iránt is épp olyan szankciók sújtják, mint Oroszországot. Nagyon drákói szankciók, legalábbis az amerikaiak részéről, és az amerikaiak feloldották ezeknek a szankcióknak egy bizonyos részét, és lehetővé tették, hogy Irak iráni olajt vásároljon, anélkül, hogy ez amerikai szankciók alá esne. Na most ez a felmentés mondjuk a szankcióból, felmentés tornából, ez kb. 5 milliárd dollárt ér az iráni rezsimnek. Mi lesz ebből az 5 milliárd dollárból? Terrorizmus főleg. Hutig fogják tovább támadni a hajózást a Vörös-tengeren, további cirkusz itt Izrael környékén. Tudom én,
további Shahid drónok Ukrajna ellen Oroszországba, balisztikus rakéták Oroszországba Ukrajna ellen. Ezt vásárolta a Biden adminisztráció azon az $5 milliárd, és cserébe pedig valószínűleg meg fogja kapni az irániaknak a szavazatát, mondjuk úgy az elnökválasztási kampánynak a célegyenesében. Én azt hiszem, hogy erről volt szó, és minden más az celofán. Picit túlzás, hogy Irán nem tud olyan hatást gyakorolni a szövetségesén, mint az Egyesült Államok, mert nekem senki nem mondja, hogy Áden külsőn rakják össze azokat a balisztikus rakétákat és azokat a cirkáló rakétákat, amelyekkel pontosan támadják a Vörös-tengeren áthaladó hajókat, és szinte biztos, hogy az alkatrészek jelentős része Iránból érkezik a know-how-val együtt. Tehát nyilván összeszerelés folyhat Jemenbe, de az, hogy mondjuk a radarok, amelyek például a cirkáló rakétákat vezénylik, vagy mondjuk az információ, hogy hova kell küldeni a balisztikus rakétát, az Iránból érkezik, az szinte biztos. Most ez nem egy vád Irán ellen, ez a helyzet. Tehát ez nyilvánvaló, hogy egy kvázi államnak, mint amilyen a huszi lázadóknak a csoportja, annak nincsenek meg az ehhez szükséges erőforrása és eszközei. Hogy ezen mit tud, vagy mit akar Irán lazítani, ez teljes mértékben tőle függ. Azt mondja, hogy bocs, srácok, egy hónapig nem szálltunk ezekbe az eszközökbe, nem hiszem, hogy a huszik annyira föl lennek készülve arra, hogy hónapokon keresztül saját maguknak ezeket megoldaniuk. Tehát azért tudnak, és ha akarnak, akkor fognak is hatást gyakorolni az eseményekre. Ez az iraki történet, ez másban is lehetőséget nyújt egyébként Iránnak, tehát például ha Irak, ugye, aki saját maga is jelentős kőolaj kitermelő, iráni olajat ad el valahol, akkor a kutya meg nem mondja, hogy ez az olaj az Iránból jött, vagy Irakból jött valahonnan. Tehát ez egy olyan lehetőség, amivel egyszerre segítettek a két mondjuk helyek közül iráni befolyás alatt lévő államon, vagy Iraknak is, Iránban is ez egy nagyon komoly az iráni befolyás. Tehát én azt mondom, hogy várjuk meg és nézzük meg, hogy mi lesz az eredmény, hogy csökkenő huszik támadása a Vörös-tengeren is nem eszkalálódik a helyzet, akkor elérték a céljukat az amerikaiak. Mit nevezünk eszkalálódásnak? Ugye azt lehetett olvasni pár nappal ezelőtt a hírekben, hogy már hiperszónikus rakétákkal is felfegyverezték magukat a jemeni huszik. Hát ez ugye nagyon kapós cím, mondjuk egy újságoldalon, de mit jelent ez a gyakorlatban? Tehát ez eszkalálódásnak számít, ha minél modernebb fegyverek jutnak a kezükbe? Én úgy gondolom, hogy a dolognak a mércéje nem az, amit beletöltünk a kolbásztöltőbe, hanem az, ami kijön belőle. Tehát az inputnál sokkal fontosabb az output. És az, hogy az amerikai politika Iránnal szemben sikeres volt-e, vagy nem, a huszik megzabolázásában, az nagyon szépen követhető lesz az energiaárakban, a hajók biztosítási áraiban, abban, hogy mikor megrendelünk egy terméket Kínából, az Alibabától, az mennyi idő alatt ér el Európába, hogy egy hónappal kevesebb, vagy egy hónappal több, ezt nagyon-nagyon szépen el lehet majd követni, hogy sikeres volt ez az amerikai politika, vagy nem. És az, hogy a huszik most milyen fegyvert használnak ahhoz, hogy kierőszakolják ezt a blokkádot a tengeren, vagy ezt a zavarást, vagy mondjuk, hogy ezt a támadást a hajózási útvonalak ellen, az igen mellékes. Hogy ezt kőbaltákkal csinálják, vagy hiperszonikus rakétákkal. Erre mondják azt, hogy ahhoz, hogy egy aknazárral, mire van szükség ahhoz, hogy egy aknazárral lezárjunk egy hajózási útvonalat, egy sajtóközleményre. Ennyi az egész. Tehát gyakorlatilag még a fegyverekre sincs szükség, és én azt javasolom, hogy általában, mikor ezekről a kérdésekről beszélünk, inkább az outputra koncentráljunk, abból, hogy mik a következmények. Most milyen fegyverekkel érik el, hogy most kaptak egyetlen egy szál ilyen kísérleti iráni hiperszonikus rakétát, egy fecske nem fogja elhozni a tabaszt. Nem ez a lényeg a dologban. Lehet, hogy kőbaltákkal sokkal hasznosabb, sokkal hatásosabban le tudják zárni ezeket a hajózási útvonalakat a huszik. Tehát a kimenő vonalra kell koncentrálni, és nem a bemenő vonalra. A hiperszonikus rakétának a kérdése egyfajta ilyen fétissé vált, hogy kinek van, kinek nincs, mennyit tud használni. Lehet, hogy az Egyesült Államoknak nincs, de mondjuk a sima szubszonikus hárpunból ki tud lőni 5000, tehát ellen senki nem tud semmit csinálni. Tehát, hogy itt nem az a lényeg, hogy ki milyen trófeát tud felmutatni, mert lehet, hogy vette valahonnan az oroszlán trófeát, és nem ő maga küzdött meg vele, mint a maszáj harcosok gyakorlatilag lándzsával és pajzsal. Tehát, hogy itt egyébként én nem tartom valószínűleg, hogy nagy mennyiségű hiperszonikus rakéta érkezhetne Jemenbe, egész egyszerűen azért, mert ahonnan jöhetne, az két ország jellemzően, Oroszország, India és Kína. Én nem hiszem, hogy bármelyik tömegével szálltnak ki ilyen eszközöket. Egyébként kilövés szempontjából teljesen mindegy, hogy egy sima, egyszerű cirkáló rakéta, egy balisztikus rakéta vagy egy hiperszonikus rakéta indul. Hogyha egymás után ér kivételezhetlen találat nyugati hajókat, akkor tudjuk, hogy van hiperszonikus rakétájuk, de a 3 találat még nem csinál nyarat. A 5. hajó süllyed el, ugye eddig egyetlen egy darab hajó süllyedt el egyébként,
az 5. hajó süllyed el ilyen találatoktól, akkor már lehet arról beszélni, hogy volt valami hatás. Ugye ebbe egyetértek Robival, hogy nem az eszközök számítanak, nagyon jól néz ki a falon, hogy elmondtam, hogy egy hiperszonikus rakétát indítottam, és mondjuk nyugaton nem tudták lelőni, de ettől a drasztikus események az úgyis csak akkor fognak bekövetkezni, hogy a tömegével jelentkeznek ezek az események. Van még 8 percünk, úgyhogy ha Bálint mond egy számot nekem, akkor még egy téma belefér nagyon gyorsan, az 1-es, 2-es és a 4-es szabad még. Maradjunk a páratlan számoknál, legyen 1-es. Jó. 5 milliárd eurós segélyt szavaztak meg Ukrajna számára, katonai támogatás ez, ha minden igaz. Mire elég ez az ukrán fronton most a jelenlegi helyzetben? Úgy tudni, hogy most Putyint ugye újra megválasztották 6 évre Oroszország elnökének, és egy nagyobb támadásra is készülhetnek, látva az ukrán gyengeséget. Mit jelent ilyenkor ez a pénz Ukrajna számára? Ez az 5 milliárd euró, ez körülbelül egy havi működése Ukrajnának, és mondjuk azt mondom, hogy a 10 millió dollárnak veszünk egy harckocsit, akkor alkalomattán 500 harckocsira is elég lehet, vagy igen, 500 harckocsira is elég lehet, tehát csak azt kérdés, hogy honnan tudják megvenni. Tehát itt a pénz már nagyon régóta nem lényeg, illetve abból a szempontból nem lényeg, hogyha nem lehet érte mit venni, akkor pont a hajukra kenhetik, tehát nyilván meg lehet vele erősíteni az ukrán közigazgatást, lehet fokozni a sorozást, és mondjuk be lehet zsupálni még 20-30 ezer ember, de hogyha elhisztjük Zaluzsnynak azokat a szavakat, amiket a sorozással kapcsolatos vitában mondott még január elején, hogy a havi szinten 20-30 ezer emberébe kerül Ukrajnának ez a háború, akkor megint csak azt mondjuk, a mágikus 1 hónapos számhoz lyukadunk ki. Ugye a Patriot rakétákból 2-3 millió dolláros összegről beszélnek a rakétánként, az azt jelenti, hogy ez az 5 milliárd euró, ez 2500 rakétára lehet elég, ha lenne annyi a raktárba. Tehát, hogy itt ezért olyan fogalmakról kellene egyértelmű választ mondani, amiről nincsenek megbízható információink, az amerikaiak adnának több Patriotot, ha lenne nekik is. Tehát, hogy innentől kezdve szerintem ezek a erősködések, Macronnak a szavai csak arra jut, hogy ezt az elkerülhetetlen végnek a bekövetkeztét hetekkel, hónapokkal, vagy esetleg néhány hónappal kitolják. Én nem a lényeget illeti, teljesen egyetértek Bálinttal. Én azt hiszem, és ez csak egy elmélet, tehát nem néztem utána, hogy hirtelen felöttött bennem, hogy egyszerűen arról van szó, hogy egy ilyen áthidaló segélyt próbálnak adni Ukrajnának, ameddig áprilisban újra nekifut az amerikai törvényhozás, és megpróbálják újra azt a 60 milliárdot átpréselni a krumpli préselőn, valahogy mégis kijöjjön belőle valami, és addig, hogy ne álljon le a gépnek a működése, próbáltak egy ilyen áthidaló kölcsöni áthidaló segélyt adni, hogy ezt a március végét, április elejét Ukrajna valahogy kihúzza, ameddig megérkezik ez az amerikai 60 milliárd dollár, de ez csak egy spekuláció lehet, hogy valamilyen teljesen más dologról van szó. Ez tűnik nekem az egyetlen plauzibilis magyarázatnak, mert egy aránylag kis összegről van szó. Bár Isten kísért is ezt mondani 5 milliárd dollárral kapcsolatban, de úgy igazából kis összeg. Ha megnézzük ennek a háborúnak a költségeit, ez nem egy nagy összeg. Még akkor is, hogyha euróról van szó, és nem dollárról, akkor is egy igen nagy összeg, hogy mondjam, az átlagember mértékével mérve. Viszont érdekelne az a része is ennek, hogy ugye a fronton mire lehet szükség. Az elmúlt időszakban volt erről szó, hogy kevés a lövedék, sokkal kevesebbet tudnak úgymond egy nap alatt kilőni az ukránok, mint amennyit az oroszok. És ahogy említettem itt, Putyin megválasztása után, vagy most azt várják ettől a következő időszaktól, hogy akár egy nagyobb volumenű támadás is jöhet. Egy ilyen nagyobb volumenű támadás úgymond le is zárhatja ezt a háborút? Tehát lehet olyan helyzetbe hozni most Ukrajnát orosz részről, hogy ne legyen már más választás, mint abba hagyni, befejezni valahogy? Nekem ezzel kapcsolatban... Bocsánat. Nekem ezzel kapcsolatban mindig az a kérdésem, hogy mit érne el vele Putyin. Tehát azt már látjuk, hogy az a mondás, hogy annyian vannak, mint az oroszok, nem érvényes. Tehát már nem élőerő hullámokkal a támadásával akarják eldönteni a háborút, hanem a saját erejéket minél jobban kimélve, a saját erősségekre minél inkább rájátszva igyekednek fölmorzsolni az ukrán ellenállást. Tehát ha valaki nekem azt tudja mondani, hogy mondjuk Harkov irányába, vagy mondjuk Szumi irányába jelentős ukrán élőerő hiányban is ezt az oroszok el tudják foglalni, akkor annak van minimális esély, hogy támadni fognak, de ez a háború, Robival többször elmondtuk, nem a területekről szól, hanem arról szól, hogy fölmorzsolják és megtörik az ukrán ellenállást minden szempontból. Mert nem a területek elfoglalásával fog megtörni az ukrán morál, hanem amikor azt látják, hogy a háborút nem érdemes folytatni. És emiatt nem hiszek abban, hogy a megszállt területeken, Mariupol és területeken ukrán partizánok vannak, hanem még sokkal inkább az ukrán különleges műveleti erők disznókodnak, mert egész egyszerűen a lakosság kezdi fölmérni azt,
nem csak a megszállt területeken, hanem Ukrajna többi részén is, hogy ezt a háborút nem fogják tudni megnyerni. Tehát az a helyzet, hogy nincs biztos információ semmiről, de az a helyzet, hogy a frontvonalhoz közel megsemmisítenek Patriot rakétákat, most a hírek szerint a harmadik indító semmisül meg 2 héten belül, az bizony arra utal, hogy az ukrán légvédelme a kimerülésnek a határára ér. És innentől kezdve modern háborúkat a légierő dönti el. Rita azt kérdezte, hogy mire lenne szüksége Ukrajnának, és Zelenszky az egyik legutolsó beszédében arról beszélt, hogy 3 dologra van szüksége Ukrajnának, páncélozott harcjárművekre, tüzérségi lőszerre és légvédelmi rakétákra. Erről egy kicsit fölkaptam a fejem, mert a háború elején következetesen állítottam, hogy az Oryx, az a hazugság és a propaganda folytatása más eszközökkel. És hogyha az Oryx adataiból következtetve azt látjuk, hogy az oroszok elvesztették a harcjárműveknek a 10 000-eit, mondjuk úgy, az ukránok elvesztettek néhány ezret, valamilyen kis számot, és olyan adatokat is hallottunk ezelőtt talán egy évvel, vagy 9 hónappal, talán Radikin admirálistól, vagy már nem is emlékszem, valamelyik brit tisztviselőtől, hogy lassan az ukránoknak több harckocsijuk van, mint az oroszoknak. Tehát ez egy logikus megállapítás volt annak a szájából, aki azt hiszi, hogy az Oryx elhiszi azt, hogy az Oryxnak az adatai a szentírás. Tehát akkor ebből arra következtetik, hogy az utolsó dolog, amire szüksége van az ukránoknak, az páncélozott harcjármű. És mikor Zelenszky elnök ezt helyezi a fontossági sorrendje élére, és csak utána beszél a tüzérségi lőszerekről, nekem az az érzésem, hogy minket itt átvertek. Vagy ez az narratív, amit beszélt, amiről meséltek nekünk éveken át, ez, hogy finoman fejezzem ki magam, nem volt teljes. Takarékosak voltak az igazsággal. Mert ne felejtjük el, hogy a harcok már igen jelentős ideje olyan területeken folynak, amit Ukrajna birtokol, mondjuk, hogy nem olyan területek, amiket Oroszország elfoglalt, és hogyha az oroszok által elfoglalt területeken van mondjuk egy kilőtt ukrán harckocsi, akkor azt az Oryx nem látja, mondjuk úgy, vagy azok, akik az Oryxnak adatokat szállítanak, nem látják. De a frontok nagyjából befagytak már egy igen hosszú ideje, a frontok igen minimálisan változtak, tehát nem kéne legyen különbség ezekben a dolgokban, és az adatok sokkal pontosabbak kell legyenek, mert legalábbis az ukrán veszteségekhez, vagy az orosz veszteségekhez, amik ott történtek a határ közvetlen közelében, az Oryx teljesen hozzáfér. Avval a különbséggel, hogy az Oryx hozzáfér azokhoz az adatokhoz is, amik az ukrán terület mélységében vannak, viszont nem fér hozzá azokhoz, amit az orosz terület mélységében vannak. Tehát a logikám azt mondja, hogy sokkal könnyebb lenne az Oryx számára az ukrán veszteségekről szóló adatokat összegyűjteni, mert nagyobb területhez férnek hozzá. És ennek pont az ellenkezőjét látjuk. És mikor ezt felvetettem, hogy Magyarország jellemzőnek ezt a feltételezést, akkor igen mérges választ kaptam erre. Tehát nyilvánvaló, hogy az Oryx az a hegyi beszédnek a harmadik passzusa, vagy valami és mindent, amit az Oryx közöl. Csak akkor nekem most a Zelenszkynek a nyilatkozatából úgy tűnik, hogy van egy hézag, mondjuk, hogy daylight, ahogy angolul mondják, az Oryx és Zelenszky között a páncélos járművek veszteségével kapcsolatban. Bálint, szeretné még ehhez bármit hozzáfűzni? Talán annyit, hogy ezek a dolgok, ezek az, amiről Robi is meg is hónapok óta beszélünk. Tehát, hogy az a valóság, ami igen kellemetlen nagyon sokak számára, hogy Robi is utalt rá, az előbb-utóbb nagyon komoly erőbe fog arcon verni mindenkit, már azokat, akik nem hittek eddig benne. Csak ennyi. Akkor legyen ez a végszó. Nagyon szépen köszönöm, hogy a rendelkezésünkre álltatok most is. Robert Cikeszter biztonságpolitikai szakértő, az NKL kutatója, és Somkuti Bálint biztonságpolitikai szakértő, az MCC geopolitikai műhelyének kutatója voltak a vendégeink. Köszönöm szépen. Szépen viszontlátásra.